Sziasztok, én Milán vagyok, és majd ilyenkorról lesz szó. Ilyenről. Na, először is muszáj itt elől is. Itt van a nagy rács. Azt hiszem lengős csillapítós. Ja, a lengős csillapítós. Nem kínaiak van, nem szar. Itt a izéja. Itt vannak a zsinórok, meg itt vannak a értékes cuccok. Na várjál, először is, eddig lehet velem menni vízbe, eddig a csők, ez nagyon, mint a, melyik az, a Vextoromnak, ez magasabbra lehet ezt vinni, mint a Vextoromat, még mindig szőrös a gumia. Na itt a berugó, eddig mondom, itt van a 100-as motor, itt is van, ATV 100. Kevaj van a ülésre írva, mert az a izéja. Itt a szép kis festés. Itt érünk ide hátra. Láncvédő. Ide lehet tenni csörlőt. Itt tárcsafékes. Kipufogó. Lámpa milyen szép kockás. Index. Egy korlát is. Benzincsap. Ott látszik, várjál. Ott van a benzincsap, csak azt nem lássátok. Ott egy picit a vas, a picike vas. Itt a lánc. Itt is van egy ilyen kis szép cuccok. Na most térjünk a quadhoz, a hangjához. Először is, várjál. Először is jár a dudája amúgy. Amúgy hangosabb lesz, csak most nincsen normálisan összetéve. Várjátok. Várjatok, mert kicsit a szél megizít. Simán. Ilyen a hangja. Na. Csak egy kézzel nagyon nehéz. Fognom is kell titeket. Na várjál. Utána még mutatok valamit. Utána még mondok valamit, emberek. Mindenki, aki itt van, csak nincsen lükverc benne. Azért jöttem le a... Elzárta a gumi. Várjál. Befordítsuk a kormányt. Na, én mutatok valamit. Itt van elő is a index. Gáz. Első fék. És az első féken ugyanúgy van egy kézifék. Itt a visszapillantó. Itt van a ez az egész, ez minden működik. Ez is működik, meg ez is. Vészleállító. Itt van a ez a, mi az? Ezért lehet itt izélni, hogy elakadtál. Lámpa. Index. Fék. Hogy mi az? Duda. Önindító és hátsó fék. Egy lehet volna ez a videó.
Én Milán voltam. Nyomjátok be a csengőt, hogyha tetszett. Nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok föl. Én Milán voltam. Sziasztok!